Üdvözlöm a hallgatókat! Az aréna mai vendége Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a felkérést, a meghívást. Én Király István Dániel vagyok, hallgatóink ezt a beszélgetést felvételről hallják. Jelentősen átalakítja a sorozás szabályait Moszkva, bejelentés nélkül is mozgósításba kezdhet Putyin. Az Inforádiónak nyilatkozó szakértő arról beszélt, hogy elektronikusan küldik ki majd a behívókat, ami azonnal kézbesítettnek tekinthető a kiküldés után. Emelték a kötelező sorkatonaság korhatárát, lehetetlenné teszik az ország elhagyását behívás után, néhány csak a változásokból. Miért volt szükség ezekre? Hát ugye nem vagyok katonai szakértő, de hát az az erős benyomásom, olvasva ehhez értő különböző szakértői megnyilatkozásokat, hogy az a tavaly szeptember 21-én elrendelt úgynevezett részleges sorozás, amikor is, vagy egészen pontosan mozgósítás, amikor is valamivel több mint 300 000 embert hívtak be, hát messze nem érte el azt a célt, amit feltételezem Moszkva ezzel a mozgósítással elérni remélt. A februárban indított ellentámadás, amit sokan vártak és sokan gondolták, hogy lényeges változást tud előidézni a fronton, az hát nagyon halványra sikerült, és az az érzésem, hogy Oroszország ott próbálja felülmúlni Ukrajnát, ahol leginkább ez az eszköz a rendelkezésére áll, nevezetesen a mozgósítható emberek számát tekintve. Elvileg hivatalosan 25 millió olyan orosz állampolgár van, aki behívható, és hát ezek az előbb említett változások részben ezek mozgósításának megkönnyítését, illetve a mozgósítás kikerülési lehetőségének szűkítését szolgálják, illetve az a változás, ami néhány hónappal ezelőtt következett be, hogy megemelték a korhatárt, tehát felkészültebb, tájékozottabb, a bonyolultabb fegyvereket használni képes embereket akarnak a hadseregben látni, mert láthatóan ez a 18-20-21 éves korosztály, vagy annak nem jelentéktelen része erre alkalmatlan. Tehát röviden orosz vezetés úgy érzékelem, hogy próbál, és biztos, hogy meg is lépi, lehet, hogy nem egy nagy politikai bejelentés keretében, de ténylegesen, hogy növelni fogja az Ukrajnában harcolók számát, mert pillanatnyilag ez az egyetlen olyan nyilvánvaló fölény, vagy olyan eszköz, ami fölényt tudna biztosítani, vagy legalábbis bízik abban, hogy fölényt tud kialakítani a fronton. Viszont van olyan változás, ami csak jövő év elejétől érvényes. Ez azt is jelenti, hogy szinte biztos Moszkva abban, hogy 2024. januárjában is még ez a konfliktus tart valamilyen módon? Szerintem biztosak ebben, és talán éppen itt ebben a stúdióban mondtam hosszú-hosszú hónapokkal ezelőtt, de lehet, hogy már egy éve, hogy ukrán oldalon is úgy számolnak, hogy 24-ben még folytatódni fog ez a háború. Tehát szerintem kölcsönösen Kijevben és Moszkvában is abból indulnak ki, hogy ez egy hosszú háború, és ez a hosszú háború a 24-es évet mindenképpen háborús évként feltételezi. És hát ugye Dmitri Peszkov, a Kreml szóvivője egy április végi sajtótájékoztatóján is talán erre utalt, amikor azt mondta, hogy sokszorosára fognak növekedni a nyugati beavatkozási kísérletek a 2024-es orosz elnökválasztásba, idézem, a különleges hadművelet miatt. Ki lehet ebből a nyilatkozatból bármit olvasni? Hát nyilván azt akarja ezzel sugallni, hogy ez a 2024-es választás nagyon sok kritikát fog nyugati részről kapni. Hát nyugatról ma már a beavatkozásnak a lehetősége szerintem a minimálisnál is minimálisabb. Olyan mértékben folytották meg a civil szervezeteket, olyan mértékben lehetetlenítették el azokat a jogvédő csoportokat, illetve például a Golas névre hallgató, ami ugye voksot, szavazatot jelent, szervezet működését. Egyébként ez a Golas volt az, amelyik már hosszú-hosszú ciklusokon átnyúlóan figyelte a választások tisztaságát. Tehát azt hiszem, a nyugat, hogyha akarna, sem tud nagyon komolyan beavatkozni, de nyilvánvaló, hogy a nyugati sajtó, hiszen még egyelőre ott vannak a vezető lapok, hírügynökségek, tudósítói, beszámol majd erről a 24.
márciusában esedékes elnökválasztásról, és hát előzetesen is immunizálni akarják, tehát úgy akarják beállítani a történetet, hogy azok a kritikai megnyilatkozások, amelyek a lebonyolítás körülményei kapcsán megfogalmazódnak, és hát azt hiszem joggal fognak megfogalmazódni. Látjuk azt a trendet, ami 2011-12-től egyre nagyobb arányú a szavazat összesítésben megmutatkozó beavatkozást jelent, tehát nem nyugati részről, hanem immár orosz oldalon nem elég a kampánybeli egyenlőtlenség, nem elég a normakörnyezetnek a folyamatos átalakítása, tehát a párttörvény, választási törvény végrehajtó hatalom számára kedvező átalakítása, hanem 2011 decemberétől, illetve 2012 márciusától, amikor Duma választást, majd 3 hónappal később elnökválasztást tartottak, ott már olyan mértékű volt a szavazat összesítésbe való beavatkozás, és hát ráadásul matematikai modellek segítségével elég pontosan lehet követni és detektálni, hogy milyen mértékű ez a beavatkozás. Ott egyébként a 11-es decemberi Duma választáson a leadott voksok mintegy 16-17%-át térítették el a hatalompárt az Egységes Oroszország felé, ez 14 millió szavazatot jelentett. Azóta egyébként eljutottunk az utolsó Duma választáson, hogy több mint 50%-a leadott voksoknak fiktív szavazat volt az Egységes Oroszország párt esetében. Tehát Peszkovnak, tehát az elnöki szóvivőnek a nyilatkozata, ez egy előzetes immunizálása a választási folyamat kritikáival szemben, tehát a nyugat akar beavatkozni, és itt nincs semmi látnivaló, egyébként is teljesen tisztességes és demokratikus körülmények között fognak zajlani a választások. A probléma az, hogy 11-12-től hát messze nem ez a helyzet. Sem elnökválasztás, sem Duma választás, tehát parlament alsóházának választása, sem pedig hát összoroszországi szavazás esetén, ez ugye 2020 nyarán volt, amikor az alkotmánymódosításról döntöttek. Tehát ez a politikai funkciója ennek. A külföldön élő oroszok szavazatai mennyit számíthatnak? Számíthatnak-e egyáltalán? Nincs jelentősége, mert olyan mértékű ma már a számszaki beavatkozás, hogy ha volna is jelentősége, akkor sem okozna kockázatot vagy problémát a hatalomnak, hogy átírja a szavazatok végeredményét. És egyébként is ez a külföldön élő oroszok kérdése szociológiailag és politológiailag is egy érdekes probléma, mert a külföldön élők egy nem jelentéktelen része Putyin párti. Tehát de ugye, azok is, viszont azok valószínűleg nem, akik elmenekültek az elmúlt egy évben, 100 000, milliók? Hát nem tudjuk pontosan, valószínűleg 2 nagy hullám volt, az első közvetlenül háború után, 22. február 24-e után volt egy nagy hullám, a második nagy hullám a szeptemberben volt, szeptember 21-e a részleges mozgósítás után. Az első hullámban valószínűleg a háború elvi ellenfelei menekültek és hagyták ott Oroszországot, a második hullámban részben továbbra is az elvi ellenfelek, de ott már nagyon sokan lehetnek olyanok, akik lehet, hogy a háborút úgy általában nem utasítják el, csak köszönik szépen, ők személyesen nem akarnak abban részt venni. És ebben az utóbbi csoportban lehetnek olyanok, akik továbbra is Putyin hívei maradnak, csak éppen ők személyesen ebből a háborúból szeretnének kimaradni. Összességében 1,1 millióra teszik ennek a bő egy évnek az emigrációs veszteségét, de hát ezek nagyon megközelítő adatok, többé-kevésbé orientálóak, de ennél pontosabbat egyelőre nem lehet tudni. A 2024-es választás mennyire befolyásolhatja Putyin ukrajnai elképzeléseit? Mennyire van ez a középpontban? Hát nyilván nagyon fontos, és hát a kiszivárgott, tehát a Kremlből kiszivárgott hírek alapján egy ilyen nagy népszavazással akarják átalakítani az elnökválasztást, tehát fontos a Kremlnek, hogy ne 61-2%-kal, hanem lehetőség szerint 70% fölötti támogatás mellett válasszák újjá Putyint, és hát a 2020-as nyári alkotmánymódosításnak a legfontosabb célja épp az volt, hogy amikor 24 tavaszán lejár a mandátuma, a 2 egymást követő 6 éves mandátuma Putyinnak, akkor ne legyen jogi és politikai akadálya annak, hogy újra nekiveselkedhessék, és ismét elnöke lehessen
további 2x6 éves ciklus idejére Oroszország elnöke maradhasson. Szóval fontos, és úgy tűnik, hogy annyira fontos, hogy nagy arányú győzelmet akar aratni. Egyébként az utolsó választásán az ellenzék is elismerte, hogy 50% fölötti eredményt tudott elérni, de úgy tűnik, hogy ezek a posztszovjet térségbeli vagy FARC térségbeli autokraták valahogy a szép érzéküket zavarja, ha tisztességesen 53%-kal nyernek. Jobban szeretik, hogyha ez 60-70, kiugró esetben ugye Lukasenko esetében ez 80% lett, és valószínűleg 2020. augusztus 9-én, hogyha megelégedett volna egy nem sokkal 50% fölötti eredménnyel, amihez szintén csalni kellett volna, akkor az a tüntetés sorozat, ami elindult, nem történik meg, de mert fölhúzták 80%-ra, ez már a sokat látott beloruszoknak is sok volt. Úgyhogy fontos abban az értelemben, hogy háborús körülmények között meg akarják erősíteni Putyin pozícióját, legitimitását, és ennek leglátványosabb eszköze az lesz, hogyha 70% körüli újraválasztási eredményt tudnak felmutatni. Vagyis szinte biztos, legalábbis így jó egy évvel a választás előtt ön és a szakértők jelentős része biztos abban, hogy Putyin lesz újra az elnök. Kik most az orosz politika erős emberei? Vannak-e Putyinon kívül az orosz politikának erős emberei? Hát szerintem nincsenek, mert hogy az autokráciáknak egy fontos vonása, hogyha lennének erős emberek, vagy felemelkedőben lévő politikusok, akkor azokat minél gyorsabban, ha nem is feltétlenül el kell lehetetleníteni, de meg kell gyengíteni. És hát Putyin környezetében nincs olyan, a hatalom Olimposz hegyén nem látok egyetlen egy olyan politikus sem, amelyik népszerűségben, elfogadottságban versenyre kelhetne Putyinnal. De még egyszer mondom, az autokráciák dolgoznak ezen, hiszen az egyik legfontosabb vonása, attribútuma, lényegi jegye, hogy ne engedjen felemelkedni se pártokat, se pedig politikusokat. De ha mégis kellene megnevezni néhány olyan embert, akik esetleg egy Putyin utáni korszakban szóba jöhetnek, mint olyanok, akik távolságot tartottak a háborús retorikától, kellőképpen és széles körben ismertek, kellő tapasztalattal rendelkeznek egy ilyen nagy ország vezetésében, akkor azért tudnék néhány nevet mondani. Mindenek előtt Mishustin nevét említeném, a miniszterelnököt, aki nagyon látványosan távolságot tart a háborús retorika és hisztériától, tehát ha van a hatalmi elitben két végpont, akkor az egyik ugye a Medvegyev, aki mint egy elszabadult hajóágyú, elképesztő, borzalmas nyilatkozatok sorával véteti észre magát. A másik Mishustin, aki egyébként a háború előtt kereste a nyilvánosságot, és nem azt mondom, hogy lubickolt a nyilvánosságban, de tudta és felmérte annak fontosságát, most nagyon leszűkítette az elmúlt több mint egy évben a nyilvános szerepléseit, mint egy jelezve, hogy ő ennek nyilván nem tudja kimondani, mert nem maradhatna ebben a pozícióban, de mégis a nyilvános szerepléseinek látványos ritkulásával mégiscsak egy jelzést ad, hogy ez nem az ő háborúja. Hasonló szereplőként tudnám megemlíteni Szobjányi nevét is, ő a moszkvai főpolgármester. De például se Sojgut, se Lavrovot egy Putyin utáni időszakban nem tudok elképzelni, annyira összenőtt az ő tevékenységük, retorikájuk a putyini retorikával és magatartással. És nem lehet, hogy az ön által említett miniszterelnök pont ugyanazt a szerepet kapja, vagy kaphatja, mint egy korábbi miniszterelnök, aki egyébként elnök is volt, Medvegyev? Hogy esetleg... Egy váltótárs, aki egy emberarcú, vagy egy kevésbé harcos Oroszországot képvisel, a háttérből viszont ugyanúgy Putyin irányít. Ezt háborús körülmények között nehezen tudom elképzelni. Szerintem Putyin felmérte többek között a kazaksztáni történések miatt is, ami ugye 2022. januárjában történt, hogy ott Nazarbajev elindított egy ilyen tranzitot, és kiderült, hogy hiába ő választotta meg az utódot, ez a tranzit mégiscsak ebbe a fogaskerekekbe különböző, hát nem is csak porszemek, hanem kövek kerültek. Nekem az az érzésem, hogy Putyin 2008 után még úgy távozhatott volna a politikából, hogy semmiféle kockázatot nem kellett volna viselnie, vagy nem kellett volna
kockázatként tekinteni erre a lépésére, sőt azt gondolom, hogyha első két elnöki ciklusa, tehát 2000 és 2008 között 2-4 éves ciklusa volt, ha azután lép le, beleszámítva még esetleg azt, hogy 1 vagy 2 évig ott marad Medvegyev mellett miniszterelnökként, és megnézi, hogy a különböző elitbeli csoportok elfogadják-e Medvegyevet elnökként, és utána lép vissza a politika világából, akkor valószínűleg a történelemkönyvek a kritikai észrevételek mellett inkább pozitív szaldóval hozták volna ki Putyin első két elnökségének teljesítményét. De szerintem azóta annyit változott a világ, a belpolitika, és olyan dolgokra került sor, ami után Putyin azt hiszem egy pillanatig nem gondol már arra, hogy akár csak átmenetileg is átadhassa az elnöki széket. Szóval ezt a variációt újra nem fogják megjátszani, se 24-ben, sem pedig később. És hát van a biopolitika, szóval Putyin sem örök, tehát ha mondjuk a 2x6 éves ciklust 24 után hozzászámolom, tehát 2036-ig tölti be az elnöki posztot, akkor azért idős ember lesz, 52-es születésű, és nem hiszem, hogy utána még ez a probléma politikailag fölmerülhetne. Mindenesetre, ha 36-ig marad, akkor annyi ideig lesz Oroszország első számú vezetője, és hát a második elnöki ciklusától, tehát a 2004-2008 közti ciklustól, hát lényegében komoly korlátok nélkül, tehát valóban autokrata módon irányíthatta az országot, hogy olyan hosszú ideig lesz az Oroszország élén, mint annak idején Francisco Franco vagy Salazar Spanyolországban, illetve Portugáliában volt. Mindketten épp 36 évig irányították a két országot. Meg kell vajon Putyinnak felelni a mögötte álló keményvonalas erőknek, akik nála is radikálisabb fellépést követelnek Ukrajnában, vagy ezek az erők tulajdonképpen ugyanúgy, mint Medvegyev, a szerepét töltik be. Ők azt mondják, amit a radikálisok hallani akarnak, így a radikálisok is hallják, de nem jelentenek igazi veszélyt. Hát egyelőre én inkább ennek a változatnak adok nagyobb hitelt, bár itt az őszinte álláspontom az, hogy inkább csak feltételezéseket tudok megfogalmazni, semmint hogy igazán érvekkel alá tudom támasztani az álláspontomat, de nekem egyelőre az az erős benyomásom, intuícióm, hogy például ezek a radikálisok, amikor nagyon élesen bírálták, Prigozsin és Kadirov is, illetve ezek a haditudósítók is rendkívül éles hangon bírálták a katonai vezetést, akkor nem önhatalmúan tették ezt, hanem valószínűleg politikai feladatot teljesítettek, mint egy a felelősséget kicsit áthárították Putyinról a katonai vezetésre. Én ezt tartom valószínűbb forgatókönyvnek, mint sem, hogy ők elszabadultak volna. Az kétségtelen, hogy abban az esetben, ha egy ilyen polgárháborús helyzet alakulna ki valamilyen oknál fogva Oroszországon belül, akkor lesz jelentősége annak, hogy Prigozsin mögött hány tízezer ember, felfegyverzett ember áll, vagy Ramzan Kadyrov mögött hány tízezer hasonlóképpen felfegyverzett ember áll, de azt is hozzáteszem, hogy az orosz politikai és katonai elitben azért sokan nagyon kritikusan ítélik meg mindkettőjük szerepét és politikai ambícióját. Tehát nem lennék meglepve, hogyha Putyin eltűntét követően sokan, akár az erőszakaparátusok oldaláról nézve is, sokan egyik legfontosabb feladatuknak tekintenék, hogy kiiktassák akár Prigozsint, akár Kadirovot. Úgyhogy az orosz titkosszolgálatok hát jó ideje igencsak rossz szemmel nézik mindazt, amit Kadirov nyújt például Észak-Kaukázusban. Abban az esetben, ha nem hullanak ki a kórházablakon, mint mostanában sűrűn előfordul, kik az orosz gazdaság erős emberei? Hát nehéz orosz gazdaság erős embereiről beszélni. Ugye azok, akik a globális gazdaságba integrálódó üzleti tevékenységet folytattak, azok a nagy vesztesei ennek a háborúnak. Azok a szereplők, akik ezekben a globális piacokban nem voltak érdekeltek, nem voltak jelen, azok most esetleg nyertesnek tekinthetik magukat, leginkább a nehézipar, a hadipar, ugye nagyon jelentős ilyen előfinanszírozás
finanszírozásban, 3 műszakban tavaly őszóta a hadipar gyártja azokat a fegyvereket, lőszereket, amire hát fokozott mértékben van szüksége Oroszországnak, de azt gondolom, hogy attól még, hogy most üzletileg ez a csoportja az új tulajdonosi elitnek hát jobban érezheti magát, egy pillanatig nem gondolhat arra, hogy ez politikai súlyt is ad neki. Tehát én azt látom, hogy már jó néhány éve az üzleti elit, az új tulajdonosi elit, legyen bármilyen szegmense is ez a gazdaságnak, olyan ambícióval, mint amilyen ambícióval a 90-es évek második felében fellépett a jelcini hatalommal szemben, és valóban oligarchaként viselkedhetett, tehát valóban a politika stratégiai ügyeit befolyásolni tudta, és ezt ambicionálta is. Szerintem az üzleti elitben ma Oroszországban, sőt nem csak ma, már jó ideje, ilyen szereplők nincsenek. Tehát erős embereket a gazdaság felől én nem látok, nyerteseket látok, átmeneti nyerteseket, akik a nehéziparhoz, hadiparhoz, hadipari megrendelésekhez kapcsolódnak, de emögött további politikai ambíciót, illetve lehetőséget semmiképpen nem látok. Csak az országhatáron belül, vagy az országhatáron kívül sincsenek olyan orosz üzleti körök, oligarchák, pénzemberek, akik elég erősek ahhoz, hogy Putyinnal szembeni elégedetlenségüket cselekvésbe fordítsák, és politikailag lépjenek fel ellene? Akár egyedül, akár többen magukkal. Hát akik mondjuk külföldön vannak, vagy a tevékenységük az jelentős mértékben kapcsolódik a globális piacokhoz, azok már rég nincsenek kapcsolatban, érintkezésben Putyinnal. Nyilván ők voltak azok, akik a háború első pillanatától felismerték, hogy mind a saját üzleti tevékenységükre, mint Oroszország egészére nézve milyen katasztrofális következményekkel jár ez a háború. Azok a szereplők, akik viszont a belső piacokban érdekeltek, és az állami megrendelésekben, azok egy része ugye lehet nagyon tehetős ember, legyen a Rottenberg testvérpár, legyen az Timcsenko, legyen az Juri Kovalcsuk, és még néhány embert lehetne mondani, ezek Putyin teremtményei. Tehát ezek azért lettek nagyon tehetős, nagyon gazdag emberek, mert Putyin a politikai főhatalom így akarta. És az ő létezésük az szorosan összekapcsolódik, mint egy szimbiózisban van Putyin politikai létezésével. Ők nem lesznek olyan szereplők, akik szembe akarnának fordulni Putyinnal. Az egyik csoport, hogyha kicsit leegyszerűsítem az üzleti elit egészét, 2 csoportra bontva, az, amelyik felismerte, hogy milyen katasztrofális következményekkel jár ez a háború, az nincs abban a helyzetben, hogy nyomást gyakoroljon. Arra sincs szerintem képessége és lehetősége, hogy megszervezzen valami puccsot, annyira eltávolodott Oroszországtól. A másik csoport meg nem érdekelt, mert az egzisztenciája, a léte függ attól, hogy fönnmaradjon a putyini rendszer. Bárkitől a világon, mármint Oroszországon belül természetesen fenyegetve érezheti magát az orosz elnök. Lehetnek valódi kihívói, érezheti úgy bárkiről, hogy kihívója, vetélytársa, ellenfele lehet? Vagy ők már mind börtönben ülnek, vagy alulról szagolják az ibolyát? Hát én politikai kihívót nem látok pillanatnyilag. Ha van kockázat, akkor az, hogy egy ilyen palotaplucs következik be. Hát 56. június végén, amikor Beria bement a szovjet minisztertanács elnökségének ülésére, és ott lefogták a jelenlévő katonák, akkor amikor ment erre az ülésre, nyilván ő se gondolta, hogy mi vár rá. Tehát amit én pillanatnyilag leginkább el tudok képzelni, de ez is hát pillanatnyilag nagyon valószínűtlennek tűnik, hogy egy palotaforradalom, egy puccs mozdítja előtt. De még egyszer mondom, a puccsok természete olyan, hogy erről mi nem fogunk tudni, hanem majd meglepetésszerűen fogunk értesülni róla, de ezen túl kockázatot Putyinra nézve én nem látok. Tehát nyilvános politikai verseny, tehát demokratikus, szabad politikai verseny nincs Oroszországban. A választások hosszú ideje nem csak, hogy nem fereg, de már azok szabadsága, tehát nem csak a tisztasága, de már a szabadsága is megkérdőjelezhető. Következésképpen egy ilyen demokratikus politikai versenyben nem lehet elmozdítani. Egyelőre azt sem látom, hogy a háború olyan katasztrofális belső folyamat
folyamatokat indított volna el, tehát egy olyan társadalmi ébredést indított volna el, amelyik elégedetlenséget váltanak ki. Egyébként is az autokráciák azok felkészülnek arra, hogy visszatartsák az ilyenfajta tiltakozástól a társadalom jelentős részét. Tehát én azt gondolom, hogy egy palotaforradalmon kívül más veszély nincs, de hát ezt nagyon nehéz prognosztizálni, sőt lehetetlen is. Közelebb kerülhetett Oroszország az elmúlt években saját stratégiai céljaihoz, ha Putyin hatalmának szinte semmi, ahogy mondta, a háborúnak mi vethet véget? Hát a háborúnak mi vet véget? Hát azt gondolom, hogy annál bölcsebbet egyelőre alig ha tudok állítani, hogy 3 körülmény együttes hatása, vagy ezek kombinációja fogja meghatározni, hogy mikor és milyen körülmények között lesz vége a háborúnak. Egyrészt, hogy fönnmarad-e az ukránok kitartása, harci szelleme, és ez mind a hadseregre, mind a társadalom többségére vonatkozik, hogy nem hajlandó kompromisszumot kötni, és háborús céljának továbbra is az elvesztett területek visszaszerzését tekinti-e. Tehát egyrészt az ukránok kitartásán múlik, másrészt azon fog múlni, hogy a nyugat kiterjedt támogatása fönnmarad-e, beleértve a politikai, diplomáciai és gazdasági támogatáson túl a haditechnikai hírszerzés és mindazon támogatást, amit az elmúlt több mint egy évben Ukrajna kapott. Fönnmarad-e ez, esetleg bővülni fog, kiteljesedik, további elemekkel egészül ki, és a harmadik, hogy mi történik Moszkvában, lesz-e ott politikai változás. Most ez a 3 pillér, ha mind önmagában, mind olyan súlyú, hogyha bármelyikben radikális változás következne be, az az egész képletet teljesen fölülírná. Ha egy pillanatban bekövetkeznék az, hogy az ukránok többsége úgy gondolja, hogy értelmetlen tovább ezt a háborút folytatni, és akkor menjünk bele kompromisszumokba, bizonyos területek átmeneti elvesztésébe, és zárjuk le a háborút legalább egy fegyverszüneti megállapodással, az radikálisan új helyzetet teremt. Ha a nyugat felfüggeszti azt a kiterjedt támogatást, amit különösen a haditechnika tekintetében, de például az ukrán költségvetés finanszírozásában is nyújt. Lényegében az ukrán költségvetésnek harmada, sőt nagyobb, mint harmadát azt a nyugatról folyósított pénzügyi segélyek biztosítják. Ha ez megszűnik, akkor ha nem is azonnal, de rövid időn belül, ha nem lesz mivel harcolni, akkor bármennyire is fönnmarad esetleg a harci kedv és a kitartás az ukránok oldalán, hát akkor is új helyzet teremtődik, ha nem lesz fegyver és nem lesz lőszer. És a harmadik, hogyha valamilyen, tehát pillanatnyilag csak csodaként tudom leírni, jelentős politikai változás következnék be Moszkvába, és ott az új politikai vezetés úgy érzi, hogy nem egy alagútba ment bele, hanem egy barlangba, honnan vissza kéne fordulni, és felhagyni ezzel a teljesen értelmetlen és Oroszország számára is önsorsontó következményekkel járó háborúval, az is radikálisan új helyzetet tudna teremteni. Ez a 3 dolog fogja meghatározni, vagy ezek változása fogja meghatározni, hogy mikor fog ez a háború és milyen körülmények között lezárulni, és hogy mik voltak Oroszország céljai, és hogy ezek mennyire teljesültek, ebben az ügyben azért nehéz nyilatkozni, mert Oroszország céljai folyamatosan változnak. Tehát az is egy fontos különbség, hogy az ukránok azok konzekvensen azt mondják, hogy a február 24-e előtt elvesztett területek visszaszerzése. Ott van egy kis bizonytalanság, hogy ezt a terület visszaszerzést csak a február 24-e után elvesztett területekre, vagy már a 14-ben elvesztett Krím-félszigetre, illetve Kelet-Ukrajna 2 megyéjen 40-40%-ára is vonatkoztatják, de lényegében világosak az ukrán politikai és katonai célok. Orosz oldalon ez folyamatosan változik. Ugye kezdetben volt ez a nácitalanítás, volt a demilitarizálás, de hát például éppen Szergej Karaganov, az egyik legbefolyásosabb orosz külpolitikai elemző és a nagyon befolyásos külpolitikai folyóiratnak az Oroszország a globális politika szerkesztőbizottsága elnökének van egy őszi hosszú dolgozata, amiben gyakorlatilag kifejti, hogy hát demilitarizálni lehet, hogy demilitarizálni tudjuk Ukrajnát, de nácitalanítani, jelentsen ez bármit is, biztosan nem tudjuk, mert ehhez
teljes Ukrajnát el kellene foglalni. Ennek viszont nincs alapja, mondja Karaganov is. Én is azt gondolom, hogy ennek alig ha van esélye Oroszország számára, hogy elérhesse. Van-e egy olyan pont, egy olyan időszak, ami után Oroszország mondjuk így mindenképpen veszít? Mert hogyha másfél, 2, 3, 4 év harc után veszi át mondjuk akár egész Ukrajnát, vagy fél Ukrajnát, egy porig rombolt gazdaság, az emberek morálja az valószínűleg nem, hogy a csúcson nem lesz, de értelmezhetetlen lesz gazdaságilag, politikailag. Szóval van egy olyan pont, amit már Oroszország biztos, hogy nem akar elérni, mert az nem csak Ukrajna vagy Európa számára, de maga Oroszország számára is drámai következményekkel járna? Hát ilyen pontot nem tudnék meghatározni, mert én abból indultam ki a háború előtt, hogy eleve a háború elindítása egy olyan pont, amelyik teljesen irracionális és beláthatatlan következményekkel jár Oroszországon. De most Moszkva szempontjából nézve természetesen. Igen, pontosan erre gondolok. Tehát ha arra gondolok, hogy eredetileg Ukrajna területe az 603 vagy 604 ezer négyzetkilométer, amiből ugye lehasítják 14-ben a Krímet, az 26-27 ezer négyzetkilométer, és hát körülbelül ekkora területet két kelet-ukrajnai megyéből. Szóval nekem az volt az érzésem, hogy miért kell megindítani egy háborút Európa legszegényebb állama, mert hogy Ukrajna Moldova mellett az egyfőre jutó GDP tekintetében a legalsó szinten van. Szóval miért kell egy szegény államot, ám de ekkora területű, akkor még 40-42 milliós állam elfoglalására kísérletet tenni, és amikor elhúzódik a háború, akkor az ország jelentős területét, ugye, ahogy említette is, a földdel egyenlővé tenni, ki fogja ezt újjáépíteni? Ki fogja azokat az ukránokat meggyőzni arról, hogy lojálisnak kell lennem Oroszország, vagy az Oroszország által az ország élére állított bábkormány iránt? Szóval sem érzelmileg, politikailag, sem gazdaságilag az első pillanattól kezdve teljesen irracionálisnak tűnt ez a dolog. Következésképpen nem tudok arra válaszolni, hogy Putyin és környezetében mikor fog az a felismerés megfogalmazódni, hogy ebből a háborúból ki kell jönnünk, mert semmi jóval számunkra semmi jóval nem számolhatunk. De hozzáteszem, hogy a Karaganov-féle tavaly ősszel megjelent hosszú tanulmány, amelyik arról szól, hogy a nem nyugattól az új világ többség felé tart Oroszország, amiben nagyon határozottan kifejti, hogy Oroszország végérvényesen szakít az euróatlanti civilizációval, ami egyébként korábban sokat adott neki, de hát Oroszországnak most már milliók miatt nem lehet semmiféle közösség ezzel a nyugati világgal. Szóval, ha igaz, és a március 31-én elfogadott új orosz külpolitikai koncepció megerősíti ezt, hogy itt nem egyszerűen Ukrajnáról van szó, hanem arról, hogy az orosz vezetés úgy gondolja, hogy számára elfogadhatatlan az a világrend, ami a második világháború után kialakult, és Ukrajna legfeljebb a leginkább látványos ütközeti terület, de nem az igazi cél, vagy a végső cél, amit szeretne elérni, akkor még nehezebb meghatároznom, hogy mikor jön ez a pillanat el, amikor fölismeri, hogy ezt az új világrendet nem Oroszország fogja lediktálni. Oroszország elég nagy és erős ahhoz, hogy problémát okozzon e világrend működésének. Tehát, hogy destruálja, hogy destruktív módon lépjen fel. De ahhoz nem elég erős, és nincsenek elég erős és elkötelezett szövetségesei, hogy az új világrend kimunkálásában eredményes legyen. Ráadásul erről az új világrendről vajmi keveset tudunk meg, akár a politikusaik, akár a szakértőik részéről. Tehát én azt gondolom, hogy emiatt is roppant nehéz megjósolni, hogy mikor születik meg az a felismerés, hogy ebből az alagút, ez nem alagút, amiben belementünk, és a másik végén van kiút, hanem ez egy barlang, ahonnan vissza kéne fordulni, hogyha ezt a nem túl szellemes fordulatot vagy képet használhatom. Szóval, hogy ezt a visszafordulási pillanatot mikor éri el Oroszország, nem tudom megítélni. Ismerünk egy jövőképet, legalábbis egy közelmúltban megfogalmazott orosz jövőképet, amelyben a volt tagköztársaságok élén egyértelműen vezetőként Moszkva, Oroszország áll. De vajon az Ukrajnában indított háború
önmaga a háború, illetve az ott mutatott teljesítmény Moszkva ezen törekvéseit erősíti, vagy éppen ellenkezőleg a volt szovjet tagköztársaságok esetében gyengíti? Én azt gondolom, hogy Oroszország befolyása a független államok közösségének országai tekintetében egyértelműen és látványosan gyengül. De miközben ezt állítom, nem állítom azt, hogy visszafordíthatatlan a folyamat. Tehát bekövetkezhet esetleg fél év, egy év elteltével egy olyan helyzet, amikor Oroszország valahogy kilép ebből a háborúból, és ezeket az elvesztett befolyásokat megpróbálja visszaszerezni, és talán még sikerrel is jár. De amit látunk ebben a több mint egy éves periódusban, az egyértelműen egy irányba mutat, legyen ez Kazahsztán, legyen ez Azerbajdzsán, legyen ez Örményország, és mindjárt mondanám is a példáimat, hogy miért gondolom. Őket. Így van, miért gondolom ezt. Ugye Kazahsztán esetében hát az első nagyon látványos eleme annak, hogy az új kazak vezető Tokajev, Nazarbajev utóda másképp gondolja a kazak-orosz viszonyokat, mint az évtizedeken keresztül működött. Azt akkor lehetett látni, amikor 2022 nyarán Szentpéterváron rendszeresen tartanak gazdasági fórumot, a Szentpétervári Gazdasági Fórumon egy pódiumbeszélgetésen vett részt Putyinnal, és ott megemlítette, hogy Kazahsztán a maga részéről nem tartja indokoltnak, hogy ezeket a kvázi államokat, így utalt a Luhanszki, illetve a Donetszki Népköztársaságra, a maga részéről elismerje. Putyin meglepő módon semmilyen formában nem reagált erre, és nekem már akkor az volt a benyomásom, hogy Putyin sejthette, vagy kifejezetten tudhatta, hogy amit Tokajev mond, azt a kínaiak gondolják, és hogy Tokajev mögött ott állhat Kína. És hogy ez a feltételezésem nem volt teljesen alaptalan, ez néhány héttel később bizonyosságot is nyert, amikor szeptemberben Szamarkandban a Sanghai Együttműködési Szervezet csúcstalálkozóját tartották. Ennek a szervezetnek Kína is tagja, és ezen a szamarkandi találkozón először futottak össze Putyin, illetve a kínai elnök a háború megkezdését követően. És amikor a kínai elnök tartott a szamarkandi találkozóra, leszállt a kazakh fővárosban, és ott a sajtótájékoztatón nagyon határozottan kifejtette, hogy Kína messze menően támogatja Kazahsztán szuverenitásának védelmében tett lépéseit. Ami nagyon világos jelzés volt Moszkva felé, hogy meg ne próbáljatok valami olyasmit Kazahsztán tekintetében, mint amit megpróbáltatok Ukrajna tekintetében. Tehát ez is egyfajta megerősítése volt annak, a feltételezésemnek, hogy Kína Kazahsztánt egyre fontosabbnak tartja, és a kazahok úgy érzik, hogy Kína egy új patrónus lehet, egy olyan patrónus, amelyik kiváltja Oroszországot. Akkor és akár geopolitikai átrendeződést is hozhat. Én az abszolút mértékben azt gondolom. Így van, azt gondolom, hogy hozhat, és hát látványos megnyilatkozások voltak, aztán idén januárban kilépett Kazahsztán egyoldalúan abból a 90-es évek közepén megkötött konverziós szerződésből, ami a tenge és a rubel szabad átválthatóságát biztosította, és mindig a tenge, tehát a kazak valuta számára volt kedvezőtlenebb. Hát ilyet meg nem próbált volna Kazahsztán korábban, most januárban minden további nélkül megtette. Bejelentették január végén, hogy bezárják Kazahsztán kereskedelmi képviseletét Moszkvában. Hát elő nem fordult volna ez az ötlet, hogy akár csak retorikailag fölmetődjék. És hát, hogy egy egészen friss példát mondjak, talán tegnap vagy tegnap előtt jelentették be, hogy Kazahsztán nem fog május 9-én győzelemünnepi felvonulást szervezni. Ami nem azt jelenti, hogy a második világháború emlékének fontosságát ők ne éreznék át, hanem szerintem arról van szó, hogy a második világháború emlékezetével olyan mértékben élt vissza Putyin, és ez a háború olyan mértékben kapcsolódik a második világháború, hogy is mondjam, hamis kisajátításához, hogy ilyen értelemben elhatárolódnak, és nem fognak ebben a szenárióban, tehát ugyanabban az ünnepi köntösben fellépni, amit kompromitáltnak tartanak most már az elmúlt évek nyomán. És ez Kazahsztán többi ország esetében, hát itt van Azerbajdzsán. Ugye Azerbajdzsán néhány évvel ezelőtt ősszel, ugyanúgy 2000
2020-ban egy 44 napos második karabaki háborúban hát jelentős részben visszaszerezte hegyi Karabaknak több mint felét, és azt a 7 Azerbajdzsánhoz tartozó, de az örmények által elfoglalt járást, ami közvetlen összekötetést biztosított hegyi Karabak és az örmény állam között. Na most ebben a háborúban nagyon látványos politikai diplomácia és közvetlen haditechnikai segítséget nyújtott Törökország. A háború kitörésének pillanatakor az azeri fővárosban van a török hadügyminiszter, a török vezérkari főnök ott van a fronton. És hát sokan azt feltételezik, ugye ez volt az első olyan háború, ahol a csapásmérő drónoknak olyan kitüntetett szerepe és sikeressége volt. Sokan azt feltételezik, hogy az operátorok, akik irányították ezeket a drónokat, azok a török katonák voltak, akik nem tértek vissza a háború előtt tartott török azeri hadgyakorlatról, Azerbajdzsánból Törökországba. És hát amikor kitört a háború, az ukrajnai háború, akkor rövid időn belül azt a kb. 2000 főből álló békefenntartó erőt, amit Oroszország a második karabaki háborút lezáró nyilatkozat nyomán a térségbe irányított, az gyorsan meg kellett felezni, 1000 fő alattivá vált ez a kontingens, amelyik láthatóan sem erőt, sem elszánást nem mutat, hogy azt a folyosót, az úgynevezett Lacsini folyosót, ami még összeköti Örményországot a megmaradt hegyi karabaki területekkel, hát azokat és ennek a szabad átjárhatóságát kellett, hogy biztosítsák. Hát ezeket figyelmen kívül hagyták, újabb területeket szereztek, tehát Azerbajdzsán Törökországgal a háta mögött sokkal magabiztosabban lép fel, akár az oroszokkal szemben is. Tehát itt is úgy látom, ahogy Kazaksztán esetében, hogy a kazahok új patronusként megtalálták Kínát, az azeriek egyvel látványosabban megtalálták új patronusként maguk mögött Törökországot. Örményország esetében pedig azt tudom mondani, hogy az a csalódottság, amit átéltek a második karabaki háború idején, amikor úgy érezték, hogy cserben hagyta őket Oroszország, nem támogatta őket, noha egy katonai szövetség tagjai, ugye a kollektív biztonsági szerződés szervezetének Örményország tagja, Azerbajdzsán nem, de Oroszország arra hivatkozva, hogy a harcok azeri területen folytak, emiatt nem kellett volna, hogy beavatkozzék, ezt nagy csalódással töltötte el Örményországot, és hát ez is példátlan, hogy néhány hónappal ezelőtt a kollektív biztonsági szerződés szervezetének egy politikai nyilatkozatát örmény oldalról nem voltak hajlandóak aláírni, mert úgy ítélték meg, hogy Azerbajdzsán szerepének megítélése messze nem a tényeken nyugszik, és elfogadhatatlannak találják. Kirgizia esetében példát látunk arra, hogy előzetesen meghirdetett közös hadgyakorlatot mondanak fel. Tehát számos epizódját látjuk annak, hogy a térségben látványosan gyengül Oroszország befolyása, de hozzátenném, amit az elején is említettem, nem tűnik még visszafordíthatatlannak. Tehát el tudom képzelni, hogy ezeket az elvesztett befolyásokat valahogy majd visszapróbálja szerezni, de az is lehet, hogy elment a vonat, és ezek másfelé és az új patronusok segítségével más külpolitikai koordinátorrendszerben képzelik el jövőjüket. És ott van az új patronus Kína. A kínai elnök Moszkvába látogatott, több napos viziten vett részt, olyan kijelentéseket, olyan nyilatkozatokat tett, amit úgy is lehet érteni, hogy Oroszország mellett és Putyin mellett áll, teljes mellszélességgel kiállt az orosz vezető mellett, lehet másként is értelmezni. Milyen az orosz-kínai kapcsolat? Az az orosz-kínai kapcsolat, ami a hidegháború idején elsősorban a gyanakvás és hát minden, csak nem a barátság alapján állt. Most meg olyan, legalábbis a külső szemlélő számára, mintha egymásra talált volna a két nagyhatalom, mintha egyenlő partnerek lennének. Hát valóban a Szovjetunió késő időszakában, illetve a korai függetlenné vált orosz években már az nagy teljesítmény volt, hogy elemzők azt a formulát használták, hogy merünk egymásnak hátat fordítani, tehát nincsenek intenzív kapcsolatok, de legalább nem félünk a másiktól, tehát merünk a hátunkat mutatni, mert nem számítunk semmi meglepetésre. És hát aztán 2010 környékén Kína vált Oroszország első számú
külkereskedelmi partnerévé, Németországot taszította le a dobogó legfelső fokáról, de hát akkor is az a kínai forgalom, ha az Európai Unió egészét tekintjük 2010-11 környékén, mind az export, mind az import tekintetében Oroszország a felét Európába, mármint az Európai Unió országaiba szállította, illetve onnan szerezte be, és akkor Kínáé olyan 7-8%-os volt. De már Kína vált a legfontosabb külgazdasági partnerré. Ami a háború óta megfigyelhető, az egyfajta kétértelműség. Tehát én azt látom, hogy tudatosan Kína valahogy azt a benyomást akarja kelteni, hogy nem eléggé tehát hogy nem egyértelmű az álláspontja. Nyilván különböző kiutakat vagy kimeneteket lát ebben a háborúban egyelőre, és ezért egyfelől nem akar elköteleződni, mások miatt sem akar elköteleződni. Oroszország nagyon régóta szeretett volna egy szoros katonai politikai szövetséget, formalizált szövetséget, intézményesített szövetséget kialakítani Kínával. Kína ezt folyamatosan elhárítja. Jellemző, hogy a legutóbbi találkozó után kiadott közös nyilatkozatban szerepel egy bekezdés erejéig rögtön a szöveg elején, hogy a két ország kapcsolata nem katonai politikai szövetség, és nem irányul harmadik országgal szemben. Ami egészen biztos vagyok, hogy kínai kérésre került be. És ebben a közös nyilatkozatban az is szerepel, hogy kölcsönösen elutasítják az atomfegyverrel való fenyegetőzést, ami azért volt jó pofa, mert épp hogy elrepült a kínai elnök, már másnap Medvegyevnek megint volt egy szép kirohanás a nukleáris fegyverekkel. Ennyit egyébként az orosz ígéretek komolyságáról. Szóval, hogyha a politikai elit harmadik, negyedik, ötödik emberre szöges ellentétben nyilatkozik arról, amit az első ember egy nappal korábban aláírt, akkor mennyire lehet komolyan venni bármit is, amit aláírnak. Ugye ennek a háborúnak az egyik legnagyobb problémája a bizalom elvesztése. Tehát az, hogyha Oroszország aláír most majd valamit a háború egy fázisában, mennyire lehet biztos Ukrajna és egyáltalán a világ abban, hogy betartja. Különösen azok után, hogy 5 nemzetközi szerződésben vállalt kötelezettséget Ukrajna területi épsége és szuverenitása tiszteletbe tartására. Ez ugye az egyik legnagyobb problémája majd a háború lezárásának, hogy mi lesz az a garancia, ami a szövegen túl biztosítékot ad arra, hogy ez a háború nem újul ki, és nem folytatódik néhány hónappal vagy néhány évvel később. Tehát röviden azt gondolom, hogy Kína esetében Moszkva számára nagyon fontos lenne egy sokkal határozottabb, egyértelműbb kiállás, de hát ez a kiállás elmarad. Ugye a legfrissebb történet, botrány néhány nappal ezelőtti, amikor a Franciaországba akkreditált kínai nagykövet megkérdőjelezte egy tévéműsorban, hogy Krím az hova is tartozik, és egyáltalán szuverén államok-e a posztszovjet államok, és hát másnap a kínai külügyminisztérium kértelem volt nyilatkozatban egyértelművé tenni, hogy szuverén államokként ismeri el. Tehát ezek az ellentmondások bizonyos értelemben ezt a hajlékonyságát mutatják a kínai külpolitikának, nem tudja igazán, hogy meddig menjen el szolidaritásba, de nagyon messze nyilván nem akar, mert nem akar másodlagos szankciók áldozatává válni. Csak nagyon röviden, hogy látja, Putyin egy társat talált, vagy alávetett fél azért, hogy tűnjön úgy, hogy van egy erős társa Xi Jinping személyében? Én azt hiszem, hogy ez egy alávetett szerep. Hogyha csak arra gondolok, hogy a kínai gazdaság nominális értéken 10-szerese az orosz gazdaságnak, egyébként a Szovjetunió felbomlásakor, amikor Oroszország megörökli a szovjet gazdaság durván felét, akkor 1-2-vé válik Peking és Moszkva gazdasági ereje közti viszony, ma ez 10-szeres különbség. Szóval itt nem lehet, egyetlen egy elem van, ahol Oroszország továbbra is felülmúlja Kínát, ez a stratégiai nukleáris fegyverek. Kína az utóbbi időben ezen a területen jelentős fejlesztéseket hajlott végre, de még messze elmarad az orosz képességektől minden más tekintetében, technológiai, gazdasági, bármilyen más tekintetben messze-messze alatta van. Nem lehet egyenrangú partnerként tekinteni a két szereplőre. Moszkvának azért van szüksége Kínára, hogy a saját erejét és a saját képességeit hát multiplikálja, nagyobbnak mutassa, mint amivel ténylegesen rendelkezik, viszont nem akar olyan ügyek pártját fogni Kína, ami nem az ő érdeke, és emiatt látványosan távolságot tart ettől.
Köszönöm, hogy itt volt. Az aréna mai vendége Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő volt. A műsort visszahallgathatják az infostart.hu oldalon. A műsor összeállításában Szécsi Ágnes és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A műsorvezetőt, Király István Dánielt hallották. Köszönöm a figyelmüket, viszonthallásra.